Na és gondoltam, bemutatom egy héttel később, hogyan alakult a kertem. Láttátok, hogy készítettem egy ilyen napellenzőt a paradicsomjaimnak, és hát ez egész jól bevált, és azt is látszódik, hogy van itt egy hatalmas tök, nagy valószínűséggel lopótök, és mivel nincsen fűmúcsom, ezért ezt a tököt itt fogom hagyni, bár a tök és a paradicsom nem annyira jó barátok, de legalább tudja árnyékolni a földet. Ami nagyon-nagyon túllóg, azt levágom és visszahelyezem. Oda látszódik is, hogy már visszahelyeztem azt, ami túllóg, és akkor itt kicsit kordában is tartom, és itt nyugodtan el fog majd komposztálódni. Természetesen a csepegtető öntözés tökéletesen működik, és hát a paradicsomok is végre újra elindultak. Nézzétek, tele vagyok paradicsommal, be van gyönyörűen rakódva mindegyik paradicsomom, hát majd bízok benne, hogy az elkövetkezendő napokban érni is fog, mert már nagyon várjuk. Virágok, hát itt elkezdtek újra virágozni, meg ez a virág is elkezdett újra virágozni. Látjátok, nagyon szép kis kokárdavirág, látszódnak, hogy újra hajtanak azok, amik már teljesen elszáradtak, szóval ez egy nagyon nagy pozitívum. Fűzfa kihajtott ismételten, köszönhetően annak, hogy vízbe áll. Itt a paradicsom, hát ezt majd nem sokára leszedem, mert kis befőzést kell készítenem. Hát sajnos a nyírfát azt nincs értelme mentegetni, ez teljes egészében tönkrement. Ehelyett vennem kell vagy egy új nyírfát, vagy valami mást, mert ez így nem túl jó. Hortenziák, nem az igazi, mint mondtam, a virágzata az már inkább száradó, de legalább a levelei úgy érzem, hogy feltöltöttek most arra vízzel. Vannak természetesen száraz levelek, de a jó részt azért több kár nem érte a növényt. Szóval ilyen szempontból egész jól állok. A rózsák nem csak hogy elkezdtek hajtani, de látjátok, még ki is virágoztak. Almafa, köszöni szépen, jól van, terem, érik, stb. Bízunk benne, hogy minél szebb és egészségesebb almáim lesznek. És akkor a virágágyás, hát láttátok, hogy a titúnia az nagyon-nagyon rosszul nézett ki, most már legalább látok rajta színt, meg virágbimbót. Ez a bugás hortenzia, legalább ez is újra kezdett hajtani, maradjunk annyiba. Nagyon nagy esélyt nem adok rá, hogy virágozni fog. A lángvirág, ott hátul már egy kis virágbimbó megjelent, de hát ő is azért eléggé csapzott volt, most arra egész jól újra zöldel. Különben a legnagyobb nyertesek azok a legényvirág. Igazából a krizantémnak szinte semmi baja nem volt. Sóvirág továbbra is. Nagyon nagy nyertes ez a dohányvirág, ez különben június közepe óta virágzik, most már augusztus közepe lesz lassan. Hál' Isten ez a Limelight, ez már tényleg virágzik, és még jól is néz ki. Persze ott vannak elszáradt levelek, de hát azért nem tudok mindent megoldani 8 nap alatt, 9 körülbelül, amióta hazatértem. Itt a pillangó virág, ez is végre hát elkezdett virágozni. Itt is van egy tök, ott tart. Hát nagyon kíváncsi vagyok, hogy egyáltalán teremni fog. Ezt is itt hagytam, hogy nem tudom, legalább valami zöld legyen. És hát itt is legényvirágok, a vinkák már nem olyan csapzottak, mint voltak. És hát itt van a szegély rózsa, azt hiszem ez a neve. Ezek is végre elkezdtek virágozni. És hát itt a japán juhar azért megsínli ezeket a hőfokokat és UV-sugárzást, de itt is azért már látok, leginkább ott alul látok egy kis fejlődést. Ezen a területen nem volt nagyon sok minden, de itt is azért új virágok jelentek meg, napfényvirág, krizantém továbbra is szép, ott hátul a titúniák, ott azok egész jól elkezdtek megint zöldelni, nagyon bízok benne, hogy virágozni is fognak még idén, azoknak különben 2 méteresnek kellene lenniük, hát most jó, hogyha 70 centi. A kék szakál nem csapzott, és ott vannak a virágok.
nagyon-nagyon szép, nekem tetszik. Hát itt vannak azért kisebb vesztesek, őt teljesen vissza kellett vágni, ez a rózsalonc, de látjátok, gyönyörűen kihajtott. Hát jövőre nem fog virágozni, de legalább él. Mutattam nektek, hogy igyekszek védeni a ripizlit, hát ő is legalább él, és azért nincs annyira rossz állapotban, mint volt. Hát ez a tök, ez már csak azért van itt, hogy tényleg itt is legyen valami zöld még. A fűvel nem foglalkozok, mert ennyi víz nincsen, hogy ezt is életben tartsam. Hát körülbelül amit bír, az bír. Ott, ahol hosszúra volt hagyva, továbbra is jól néz ki. Hát zöldebb, mint hogyha erre, ahol folyamatos nyírás alatt volt. Természetesen ott, ahol a locsoláskor esetlegesen mondjuk a hortenziánál kap vizet, akkor ott elég nagy tud lenni és zöld, de tőle 2 méterrel már semmi, szóval sok értelme nem lesz. Hát az idei év az a kert átalakításról fog szólni, reméljük az is sikeres lesz. Na és akkor nézzünk körül az üvegházba, látjátok, a padlizsán ismét kifehéredett, ez számomra teljesen furcsa, én nem is ismertem ilyet, nem is láttam ilyet, de íze jó, szóval csak az állaga vagy a színe olyan furcsa. Paprikák, hát ami megmaradt, teljesen jól elkezdtek már ismételten virágozni, nézzétek, már termést is hozott, sőt, jó részt a tetvesedést is sikerült megállítani. Itt-ott még látok, de úgy 90%-ba eltűntek, szóval ez egy nagyon-nagyon jó hír. Hát a jalapeno az ontja, tökéletes, azzal nincs gond. Itt a paradicsomokat már elkezdtem egy kicsit visszaengedni. Itt ugyebár ment a hajtásos kísérlet. Ez a fehér özön, hát ahhoz képest, amilyen volt, ahhoz képest egész jól néz ki, már legalább virágzik, sőt ott, mintha egy kis paprika is megjelent volna. Szóval talán lesz paprikám idén, és akkor itt, amit láttatok, a káposzta ágyásom, ott leveles kell, nem tudom milyen káposzta lesz, bevallom őszintén, azt hiszem fejes káposzta lesz, ott hátul, ott kelbimbó, itt meg az újabb uborka kísérletem, hát remélhetőleg néhány hét múlva majd uborkát is eszek belőle. Szóval ahhoz képest, amilyen volt az üvegháznak a káreseménye, egész jól helyre lehetett hozni, köszönhetően a csepegtető öntözésnek. Kétségbe estem, amikor hazajöttem, és nagyon-nagyon rosszul nézett ki a kert, de néhány nap folyamatos gondoskodás, és egész jól néznek ki. Még ez a bugás hortenzia is, pedig ezek is nagyon-nagyon rosszul néztek ki. Szóval oké, hogy a kert az nehezen viseli ezt a klímát, de hogyha igyekszünk és odafigyelünk rá, akkor túlélheti. Mindenkinek jó kertészkedést, jó egészséget! Sziasztok!